hogy mi jönne. Hogy felezetek. I do. I know you like it, right? Szia! Nagyapinak kedvencete. Ajajaj. Nézd meg, hogy befogni. Ezt nézd meg. Tudási nyugodtan. Nézd meg, figyelj csak. Most már... Könnyedén lejön, minden további nélkül. Ne. Szia! Kicsi monkey. Hopszi. Jó, de játéknál vigyázzatok. Figyelj, csak a... Tudod? Nem úgy próbálnál járni, hogy közben egy kolót viszem magadat. Nem baj, az el fog ölni arra, hogy ilyen könnyű, milyen nehéz. Gyere! Gyere! Hát egy picit, de utána én felfeltettem, mert féltem, hogy nem föltettem fel, hogy meg akartam bízni, hogy jól van is felülve. Mert féltem, hogy kiszállnak a meredbe. Azért voltam, hogy mindig felfelülve. Utána nem volt vissza. Szia, kicsi monkey. Gyere! Nézd meg, milyen jó vegáns. Majdnem elindult. Nem vigyázzunk. Ennyire az anyához. Na, egyik kezet megfogjuk, a másikat elengedjük. Látod, milyen ügyes volt? Ravaszul, megtette az, hogy biztos... Hát a közel jön a járáshoz, mert nagyon közel van. Igen, nagyon közel vagy a járáshoz. Kirobbanó jókedvű pici mankika. He was hanging on to that thing over there, and he wanted to come to me, so he's like holding out one hand and holding as far as he can go with the other to still hold on. But he stood several times without holding anything. Cica, This evening. Majom. So I have the charging paper now. He's going to distract her. Kolla. David, do you want to try standing, Mr. Snotnose? Come here. I don't think we should push it. He'll figure it out on his own. This is going to give her a chance to try. Jaj. He doesn't know what he wants to do. Na, most nagy játékidő van. This is playtime for him. Meow. Meow. Duma. Miau. Cica. Cica. Good job. You can do it. You can stand. Yeah, see? Nice. Ups. Egy kis popsüles, és tényleg majd nagy haragért ilyenkor. Good job. Ügyes, nagyon ügyes. Táncikat, nem? Táncikat.
Minden már nagyon hamar jön az elindulás. Amikor már maga megvárni. Nézd, hogy így ezt csinált a parkban is. Így a két kezét felemelten ellettem, és puffi szólhassam le. Nézd! Yay! Ügyes, ügyes! Nekem is a póló. Felhúzta. What do you see there? Not even asking. It's soft. He took a little step, yeah. Nagyban hátról menekülni kell. Mindenki tömörök. Nem, az csak jelentős. Én bejön akárhol, mert egyből így összenézzel és szar. Oh, is he thinking again? No, I think it's just maybe it was a transient. Oh, you're good. Are you gonna rub my belly? Elég kiss. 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 Na. No. Ja, kialakult a technológia. Technik. Nézd, ops, én nyúltam utána. Be careful, this is... Huh? Come on, it's... Elbújunk.